Sziasztok, üdvözöllek benneteket a Herbálfú Minecraft szerveren, és a dolgotoknak a levédését szeretném megmutatni nektek. Először is én ezt szeretném majd levédeni. Meg ezt a 2x2 kockát. Ugye az az első lépés, hogy meghatározom a területét, és teszek köré 4 követ. Vagy nem kell, hogy kő legyen, lehet az homok is, tök mindegy. Legyen üres hely az inventoritokba, hogy amikor beírjuk azt, hogy AS set test videó, akkor ebből látjátok, kaptunk egy aranybaltát. Ezzel kell nekünk a 4 követ megjelölni. Point 1, point 2, 3, és itt a negyedik. Ugye kijelöltem, az alerter mutatja, hogy kijelöltem ugye a 4 pontot. Beírom, hogy AL create video test, és a felhasználó nevem ugye boxos. És ennyivel kész is. Most nem tudom, mert éppen senki nincs fönn a szerveren megmutatni, de én le tudom ugye természetesen rombolni, de más az ugye nem tudja. És itt írja, hogy welcome to video test, you haven't left video test. Hát ennyi volt, köszönöm szépen, hogy megnéztétek a levédés tutorial videómat. Gyertek minél többet a szeróra. Sziasztok!